Ezt a helyet úgy hívják, hogy Banco de España. Ez itt van Madrid belvárosában. Nagy a forgalom, ott vannak ilyen rendőrök, vagy ilyen közterületfelügyelők. Tele van turistákkal minden. És úgy hívják ezt az utat, hogy Gran Via. Ez hát tök jól néz ki, hogyha arra elindulok. Meg itt van valami épület, nem tudom, hogy mi ez, de jól néz ki a kerítése. Arra meg van egy park, az is jól néz ki. Itt vannak a turista emberek, ilyen idegenvezetők, és akkor most megtudtam, hogy ez a park, ez a de angolul ez lenne General Quarter of Exercise szerintem. Tehát ilyen edzési, nem tudom, edzőpark, vagy ilyesmi. Most elkezdek sétálni Gran Vián. Mutatom, hogy milyenek az épületek. Szerintem nagyon hasonlít Budapestre. De hát egy kicsit más, mint Budapest, talán díszesebb, de szerintem nagyon hasonló. Most itt van ez a park még egyszer. Hát fogalmam sincs, hogy mi ez. Ahogy minél tovább nézem, annál inkább nem tudom, hogy mi ez. De most sétálok tovább. Itt vannak ilyen Jehova tanúi, mint otthon. Mennek a buszok, és tele van ilyen színházas reklámokkal van tele az utca. Tehát ez tök király szerintem, meg az utcatáblák is sokkal jobbak, mint otthon. És ilyen rollerek is vannak. Ilyen utcai árusokkal tele van az egész város. Mindenféle kütyümütyüket árulnak. Meg ilyen. Hát most megyek tovább. Tök jól néz ki szerintem minden. Az út túloldalán van egy ilyen gorilla ember. Be van öltözve gorillának. Hát vannak ilyenek is, meg ilyen valami jegesmedve ember is van, meg ilyen Transformers. Na most megyek tovább ezen az utcán. Szerintem ez úgy néz ki, mint valami ilyen futurisztikus, ilyen nem tudom, mint valami ilyen jövőbe látó filmben az ilyen jövő nagyvárosa jut eszembe erről az utcáról. Na most ez az épület, ez nagyon jól néz ki, meg hát mindegy, most csak így körbe mutatom, ahogy így tovább jöttem. Na ott meg van egy ilyen focis reklám, nem tudom, hogy mi ez pontosan, de csomó minden ilyen focis dolog. Hát ugye a foci az itt ilyen nagyon, nagyon népszerű. Itt áll vagy 30 taxi egymás után. Na közben rájöttem, hogy mi ez. Ez a május 1-je nemzetközi munkaünnepe. És itt most van egy bolt, ez az Allehop. Ez egy tök jó bolt egyébként, ezt csak így megjegyzem. Ilyen kis apró cuccokat árulnak. Ilyen telefontöltő, meg pohár, meg ilyesmiket, de tök jó. Tehát milyen érdekes, hogy ezen az utcán akármikor látok egy autót, mindegyik úgy néz ki, mintha frissen lenne polírozva. És most mindjárt végigmutatom ezeket. Csillog, villog. Újabb autó, ez is csillog. Motorosok. A buszok is. Tehát minden úgy néz ki, mintha most polírozták volna őket. És itt meg van egy csomó pont a McDonald'snál, és figyeljétek, hogy mennyire sok ember van. Egy zebrán milyen sok ember átmegy. És mindjárt átmegyek a zebrán, és egy olyan helyhez fogok menni, az a neve, hogy Sol. Nagyjából olyan, mint a Deák tér. Egy ilyen belvárosi tér. Most ott, ahogy megyek, látjátok, ott is ilyen utcai árusok vannak.
ilyen négerek árulnak ilyen Gucci cuccokat általában, meg ilyen foci csapatoknak a mezeit, és akkor ráteszik egy ilyen, hogy hívják rá? Egy ilyen lepedőre, fogja ott a négy sarkát, és akkor, hogyha jönnek a rendőrök, vagy valaki, akkor gyorsan felkapja és elmegy. És itt egy Taco Bell, ez kár, hogy Magyarországon nincs, mert szerintem nagyon király. Jó kis étterem. És itt, hogyha látjátok ezt a kis világítós zöld micsodát, hát ez egy ilyen marihuána volt. Megmutatom ezt az utcát, hogy mennyire sokan vannak. Tele van ilyen boltokkal, ott áll a rendőrautó. Valahol itt van a rendőrségnek a központja. Egy ilyen 100-200 méterre innen, mert ugye ez egy ilyen csomópont. Aztán itt mindig járkálnak itt a rendőrök, meg mennek a rendőrök. Most nézzétek, hogy milyen sok ember van ott. Mint a Kossuth téren valami tüntetéskor, de itt ez kb. Mint a Deák tér lenne, csak így tényleg ennyire rohadt sok ember van. Na és ez a Soul, ez nagyjából olyan ez a hely, mint a Deák tér, és most azért vannak ilyen sokan, mert valami koncert van, nem is tudtam. Lehet valami nemzeti ünnep lehet itt, vagy én nem is tudom. És hát köszönöm a figyelmet, és hogyha valamiről többet akartok megtudni, akkor kommenteljetek és lájkoljatok, iratkozzatok fel, igyekszek új videókat csinálni.